Színház az egész világ, és színész benne minden férfi és nő. Mi vagyunk a valóság. Mi, színészek. Én szeretem az embereket. Szeretem esténként meggyőzni azokat az árnyékokat, akiket mi a rivaldafény mögött közönségnek hívunk, hogy élnek. Néha úgy érzem magam, mint egy isten. Ne nézz így rám, jól van. Teremtőnek is mondhatod, az mindegy, de nagyon kérlek, hogy soha nem mondd, soha tettetésnek a játékot. És ne hagyd, hogy más annak mondja. Gyere ide. Ide. A színpadra. Állj meg itt. Látod? Itt a realitás. Az egyetlen.